az a kérésem, hogy akkor kényelmesen helyezkedj el, és a lábaidat és a kezeidet ne zárd. A legjobb az, hogyha a tenyeredet tenyérrel fölfele, vagy így befele fordítod. Már csak azért is, mert amikor ellazulsz, most így tartod mondjuk az egészségesen a kezedet, minél lazább a tested, annál inkább így össze fognak csukni a kezek, illetve az ujjak, jó? És ha így simán csak letenném a combomra, akkor nem tud ellazulni, jó? De ha fölfele van, vagy befele, akkor el tud engedni, jó? Tehát, hogy az ujjakat is, tenyereket is ellazítsuk, ezért erre így figyeljünk. Ha elhelyezkedtél kényelmesen, arra kérlek, hogy csukd be a szemedet, picit figyelj a testedre. Fogalmazd meg annak érzeteit. Figyeld meg, hol feszül, vagy épp hol laza. Figyeld meg egy picit a testedet, és tanuld meg figyelni azt. A tested egy nagyon finom műszer. És majd ez holnap lesz egy gyakorlat is, ez a műszer mindenről tájékoztat, ami történik benne. Bármilyen egészségügyi állapotról, feszültségről, lelki állapotról, mentális küzdelemről tájékoztat, ha odafigyelsz rá. Most egy picit, hogy csak egy perc, egy kicsit figyelsz magadra, fogod érezni, hogy hol feszül, vagy éppen hol laza a test. Kicsit érezni fogod, hogy azt szerint, hogy esett ez a mai nap, fogod érezni a lelki folyamataidat is. És bármit is érzékelsz, nyugodtan fogalmazd meg, nyugtázd azt. Tudva, hogy amit megfogalmazol, semleges külső szemlélőként szavakba öntesz, az tudatosul benned, arra tudatos leszel. Aztán arra kérlek, hogy a figyelmedet egyre inkább fordítsd a levegővételre. Picit figyeld meg a légzésedet. Hogy a tested így magától hogyan lélegzik. Emlékeztesd magad, hogy ez nem szól másról, mint az elfogadásról és az elengedésről. Amikor belélegzel, a tested elfogadja a friss levegőt, mindenféle félelmek, szorongások, reakciók nélkül beengedi azt, nyugodtan, ősbizalommal. Amikor pedig kilélegzel, akkor elengedi azt. Ezt is szorongások, félelmek nélkül, stressz nélkül. És egyben arra tanít a tested a légzés során, hogy minden csak az elfogadásról és az elengedésről szól. Az egész életünk egy ilyen ciklusok sorából áll. Az első belégzés, amikor elvágják a köldögzsinort és fölsírsz, jön magától, tudja a tested, hogy mi a dolga. És az utolsó lehelet, ami távozik, amikor meghalunk, tudja a tested, mi a dolga. Bízhatsz hát benne. Megtanulod így a testedben is a bizalmat. Megtanulsz bízni a testedben és szeretni azt. Elfogadás és elengedés. Belégzés és kilégzés. Figyeld meg, hogy amíg erre figyelsz, már attól nyugodtabb a légzésed, és lassan, szépen, finoman a kilégzések és a belégzések hossza is összesimul, sőt, nyugodtabb a légzésed, finomabb, halkabb. Most arra kérlek, hogy csak a belégzésekre figyelj, egész konkrétan a levegőre, amit beengedsz a testedbe. Lehet, hogy már annyira sima és finom lesz már most a légzésed, hogy érzékeled azt, hogy nem belélegzel, nincs ebbe küzdelem. Egyszerűen csak egy befogadás, egy beengedés van. Egyszerűen csak úgy bejön valahogy magától a levegő, és amikor kifújod, igazából nem is fújod azt, csak hagyod, hogy távozzon, magától, finoman, ahogy távozik, te elengeded azt. Ezt is tudatosítsd.
elfogadás és elengedés. Ha nyugodt vagy, ha békesség van benned, akkor a légzésed egyre finomabb. Tisztán csak befogadás és elengedés. Bizony a természet így működik. És figyelmedet, ahogy most a levegőre irányított, figyeld meg kérlek a befogadás során a beérkező levegőt, figyeld meg annak először az állagát, hőmérsékletét. Levegővételről levegővételre kérlek fogalmazd meg röviden egy-egy ilyen érzetet. Például mennyire sűrű, vagy mennyire könnyű, nehéz az a levegő, mennyire ritka. Vagy fogalmazd meg a hőmérsékletét. Mennyire hideg, vagy meleg, langyos épp. Minél többet gyakorlod majd ezt az egyszerű kis játékot, annál finomabban fogsz érzékelni, és a hőmérsékletben is, és az érzetekben is egész finom kis különbséget képessé válsz majd megkülönböztetni. Aztán fogalmazd meg a szagát a levegőnek. Itt is a gyakorlat, ahogy rendszeresen csinálod majd, egyre finomabb különbségeket fog segíteni észrevenni. Végén annyira finoman kifejlődik az érzékelésed, hogy egész sokféle szagot tudsz majd megállapítani. Egy-két molekula már elég, akár hogy több hétre visszamenőleg, például egy konyhába el tud mondani, hogy mit főztek. Aztán kérlek, hogy bátran képzeld el a levegőnek a színét is. Ahogy beengeded a levegőt, annak vajon milyen a színe? Merd elképzelni az elején, és figyeld meg, hogy 3-4-szer még elképzeled, de aztán csak úgy magától jön, hogy milyen a színe. És bizony ez is egy olyan dolog, hogy minél többet gyakorlod, annál árnyaltabb lesz az érzékelésed. És rájössz, hogy lélegzetről lélegzetre egy picit más az a rezgés. Tudatosítani fogod, hogy mindennek van rezgése, és abban rengeteg információ, amely mind az 5 érzékszervhez szól. Mindennek van színe, íze, szaga, hőmérséklete, állaga, sőt hangja, zenéje is. Amikor a magyar azt mondja, hogy összehangolódik valamivel, akkor épp a hangját fogja érzékelni. De ugyanígy minden érzékszervünk, mind az 5 érzékszervünk folyamatosan összekapcsolva is tud működni, és ez a harmadik szemes érzékelés egyik fő ismérve. Ezt fejleszted most. Aztán figyeld meg egy-két levegővétel erejéig az ízét a levegőnek. Ezt is merd elképzelni, ha nem jön magától. Akár ki is nyithatod kicsit a szádat. Azon is engedd be a levegőt, és merd érezni, hogy minden egyes levegővételnek van íze. És aztán a végén nyugodtan merd érzékelni a zenéjét, a hangját a levegőnek. Lehet teljesen néma már és csöndes a légzésed, de mégis magának a levegőnek, amit beengedsz, befogadsz, annak van valamilyen rezgése, valamilyen hangszerű megnyilvánulása.
mert majd otthon is gyakorolni minél tovább, és minél többet ezt az egyszerű gyakorlatot, akár a buszon ülve, vagy utazás közben is tudod, illetve bármilyen helyzetben ezt a játékot játszani. Most arra foglak kérni, hogy figyelmedet lassan helyezd át az ellazulásra. És tedd úgy, hogy először az állkapocsra figyelj. Figyeld meg, hogy az állkapcsod milyen érzeteket ad. Feszült, laza? Majd mozgasd meg egy picit, akár társd ki a szádat, és hogy egy kicsit kitárod a szádat, engedd utána, hogy úgy lazuljon el. Egy olyan pozíciót találjon, ami neki kellemes. Amikor ellazul az állkapocs, az érzete megváltozik. Figyelj erre oda, és próbáld megfogalmazni, hogyan is változott meg az érzete ennyi alapján az álladnak. Figyeld meg, hogy amikor ellazulnak az állkapcsok, a két fogsor eltávozik egymástól, sőt a szád is kicsit kinyílik, ahogy mondani szoktuk, leesik az állad. Most arra kérlek, hogy ha úgy érzed sikerült, akkor még egyszer lazán tásd ki a szádat, és utána engedd, hogy megtalálja a helyes pozíciót. Fogod érezni, hogy egy picit még jobban kinyílik, a két fogsor egy picit még jobban kienged, az állkapocs még jobban leesik. Ha teljesen ellazul majd az állkapcsot, lehet ehhez egy kis gyakorlás és idő kell majd, a két fogsor közt a nyelved ki is fér. Próbáld meg akár egy kicsit kidugni a nyelvedet a két fogsor közt, győződj meg róla, hogy mennyire lazultál el. Ha még nem tudod kinyújtani, akkor ezt azért majd még gyakorolni kell, merni jobban ellazítani az állkapcsokat. Most arra kérlek, ha úgy érzed, sikerült ellazítani, figyeld meg, milyen érzés van most jelen, és fogalmazd is meg azt az állkapocsba. Most, hogy ellazítottad az állkapcsodat, fogalmazd meg, mit érzel bennük. Milyen a változás, most milyen az érzete. És ha ez megvan, egy picit a testedre is figyelj, kérlek. Vedd észre, hogy amikor az állkapcsot ellazítjuk, akkor nagyon finoman, szinte alig érezhetően, de mégis ott van egy könnyebbedés, egy megkönnyebbülés a testedben. Ahogy az ízületek vették az adást, most ki lehet engedni. Nyugtázd ezt, fogalmazd meg ezt a finom érzetet, oda kell rá figyelni, mert nagyon lágy ez az érzet, de ha megvan, nyugtázd azzal, hogy megfogalmazod. És figyelmedet aztán helyezd át, kérlek, a szemizmokra, és egyszerűen csak engedd ellazulni őket. Ez ugyanúgy, mint az állkapocsnál, meghozod a döntést, hogy engeded ellazulni a szemizmokat, és azok maguktól, ők maguk lazulnak el. De nem tudod ellazítani. Ez a tested dolga. De most megengedted neki, és hagyod, hogy történjen. És engedd azt, hogy ahogy a szemek ellazulnak, a szem körüli izmokat is engedd ellazulni, és figyeld meg a változást, majd figyeld meg és fogalmazd meg, hogy a homlok és a halántékizmok is kiengednek, szinte minden magától történik innentől, neked csak annyi a dolgot, hogy engedd azt, és fogalmazd meg, ami történik. Figyeld meg a szem körülizmok után az orrod körülizmokat, arcizmokat ellazulni. Figyeld meg a szád körülizmok és az ajakizmok hogyan lazulnak el. Csak engedd és figyeld meg, és ahogy megfigyeled, fogalmazd meg azt, amit érzel, fogalmazd meg a változást, csak röviden, mert amikor megfogalmazod és tudatosítod azt, azzal teljesebbé teszed és tökéletesebbé a folyamatot. Merd élvezni is közben, ahogy az arcod ellazul, és nyugodtan nyugtázd, hogy ilyenkor kisimulnak az izmaid, regenerálódik az arcbőröd. Nyugtázd azt is, hogy ahogy így most ellazul, az anyagcseréje az arcnak helyreáll, fiatalodik a bőröd. Így fogod tudni egyébként a fiatalságot is megőrizni. Ne felejtsd el, ami el tud lazulni, az tud regenerálódni,
míg ami feszült marad, az nem regenerálódik. Nagyon fontos, hogy napi szinten megéld ezt. Aztán arra kérlek, hogy figyelmedet helyezd a nyakadra és a vállaidra. Figyeld meg, hogy a nyakadat is el tudod engedni. Ilyenkor tartsd nyugodtan függőlegesen a fejedet ültődben, mert ha a nyakadat szép egyenesen tartod, akkor tud a legjobban kiengedni. Majd figyeld meg a vállakat, ahogy leesnek. Aztán engedd a felkarokat, könyököket, a két alkart, csuklót, tenyeret, ujjakat ellazulni végig. Egész gyorsan tud ez történni, ha engeded, ha hagyod, hogy történjen. Ne felejtsd el, te csak a döntést hozol meg, hogy engeded a testet ellazulni. Az ellazulás az a test tudatossága. És te, mint külső szemlélő szemléled, és élvezed, ami történik. Merd élvezni, akkor nem fogsz belealudni se. Érezd és élvezd, ahogy a tenyerek és az ujjak kilazultak, érzetük megváltozik. Próbáld megfogalmazni, hogy milyen ez a változás. Most milyen érzete van a kézfejeknek, ahogy ellazultak. Igazából ilyenkor érzed csak igazán, mennyi feszültség is volt bennük, most, ahogy ellazultak. Ezeket fogalmazd meg, kérlek, bátran, és élvezd, ahogy ellazultak a kezeid is. Majd figyelmedet, kérlek, helyezd a gerincre és a hátadra. Engedd ellazulni végig a gerincet, csigolyáról csigolyára, izületről izületre, a gerincmenti izmokat, lapockákat, hátizmokat kiengedni, sőt a derekadat is. Ilyenkor olyan ez, mintha valami jó nehéz hátizsákot tennél le. Érezd, ahogy megkönnyebbülsz. Érezd, ahogy a nyakad, vállak, hátak ellazultak. Most könnyebb vagy. Letetted azt a nehéz hátizsákot. Figyelmedet aztán kérlek helyezd a mellkasodra, és figyeld meg, hogy a hátad ellazult, úgy a mellkasod is kiengedett. Érezd, hogy még a levegővétel is könnyűvé, anyagtalanná vált, és merd élvezni, hogy finoman, lehellett finoman, hangtalanul tudsz levegőt venni, inkább csak beengedni, vagy kiengedni a levegőt, és érezd, hogy milyen könnyű vagy mellkasba, föllélegeztél. Aztán arra kérlek, hogy figyelmedet helyezd majd a gyomrodra, a hasadra, a belső szervekre, ezt a területet is engedd, kérlek, ellazulni. Itt nagyon sok feszültség tud a napközben, a hétköznapokban föltolulni, benn ragadni, mindenféle megemésztetlen konfliktus, félelmek, szorongások. Most ezeket is engedd el, kérlek, és ahogy elengeded, és odafigyelsz erre a föllélegzésre, megkönnyebbülésre, add át magad bátran, merd élvezni, ahogy most az emésztőrendszer is megkönnyebbül. Ne felejtsd el, akkor csinálod jól, ha élvezetes. Aztán kérlek, figyelj a medencédre, medencében is a belső szervekre. A medencében a pécizmokra engedd őket is ellazulni, bízz a testedben. Ne felejtsd el, te csak a döntést hozod meg, és engeded, hogy történjen. És a tested végzi a dolgát. Te csak nyugtázd azzal, hogy megfogalmazod, ahogy megváltoznak az érzetek. Figyelj erre mindig oda, ne siessd el sose, élvezd inkább, ahogy kilazulnak a test különféle zónái, és te megkönnyebbülsz. Tudatosítsd, hogy ahogy ellazul, érezhetően az áramlások beindulnak, akár meleg érzet, zsiborgó, hangyászós, bizsergő érzetek, áramlás érzetek keletkeznek. Tudatosítsd, hogy ez valós, te hoztad létre, és tudatosítsd, hogy ez maga a gyógyulás, ilyenkor az energia áramlás, ami eddig el volt akadva, újra neki tud indulni, és a szervezetben az energiák, az áramlások, ahogy kiegyenlítődnek, te gyógyulsz. Az önregeneráció beindul.
Figyelmedet aztán helyezd a forgókra, kérlek, a medencében, majd a fenékizmokra és combokra. Engedd ezeket is ellazulni. Ők így együtt tudnak egy egységként ellazulni, és bizony a combjaid a legnagyobb izmok. Hát most, ahogy ellazítod, érezd, hogy más az érzete. Megkönnyebbül, és ilyen hangyászós, bizsergős érzetek jelzik, hogy beindultak az áramlások. Könnyebb is mindjárt a comb. Figyelmedet aztán helyezd a térdedre, a lábszárakra, a lábikrára és a bokáidra. Ezt a szakaszt is engedd ellazulni, engedd, hogy az érzete megváltozzon. Fogalmazd meg a változást. Majd figyelmedet vidd tovább a sarkadra, a lábfejekre, talpadra, lábujjakra. Tudatosítsd, ahogy a lábfejeket ellazítod, érzetük ott is megváltozik, ugyanolyan gyorsan, mint a tenyeredben, vagy akár az arcodon. Itt is bizony az érzetek megváltozását nem csak érzékeled, de meg is tudod fogalmazni. Tudatosítsd, ahogy ellazult a tested. És figyeld meg újra, hogy az állkapocs most még lazább, mint az elején volt, még jobban kinyílt, a szemizmok is még jobban elengedtek. Ez egy folyamat. És ha most így hagyod magad, majd ez a folyamat szépen megy tovább, engedd hát, és figyelmedet helyezd át a légzésre. Figyeld meg, hogy most nyitott szájjal az orrodon és a szádon át egyaránt lélegzel. És sokkal halkabban, finomabban, mint ahogy elkezdted. Ezt tudatosítsd, és arra kérlek, egy picit a légzésnél maradva csak arra figyelj innentől, és kérlek, tedd meg, hogy egyre finomabban, és végül teljesen hangtalan lélegzel. A szádon és orrodon át lélegezz úgy, ahogy jól esik, ahogy a tested kívánja, ha bízd rá magad. Olyan ütemben, olyan mélyen, vagy épp felszínesen lélegezz, ahogy a tested kívánja, ám de lélegezz hangtalan. Hang nélkül, egyre lágyabban, kérlek, finomíts lélegzetedem. Érdemes ezt is gyakorolni, míg nem eljutsz olyan finom légzésig, hogy már nem is érzed a levegő áramlását a testedben. Se be, se ki, csak épp tudod, hogy lélegzel. És csak a légzés vagy most. Minden más lassan megszűnik. Arra kérlek, csak a légzésedre figyelj, hangtalanul, lágyam, a tested jól eső ütemébe lélegezz be. Inkább csak úgy mondom, engedd be a levegőt. Érezd, hogy minden magától történik, finoman, lágyam, és a tested a levegőt is olyan ütemben úgy engedi el, ahogy neki jól esik. Merd élvezni, és figyeld meg, amíg ilyen hangtalanul és lágyan lélegzel, amíg csak engeded, hogy történjen, addig lassan minden más feloldódik és megszűnik. Bátran képzeld el akár, hogy minden egyes belégzéssel egyre könnyebbé válsz, anyagtalanná, feloldódsz, míg nem csak egy finom lebegés marad. És minden egyes kilégzéssel, ahogy lassan elengeded a levegőt, érezd, mintha egy picit emelkednél. Olyannyira feloldódsz, anyagtalanná válsz, hogy ebben a lebegésben egy pici emelkedést érzékelsz. Bátran képzeld el ezt, és érezd, ahogy finoman föloldódik az anyag, és ami marad, egy lágy, anyagtalan lebegés. Könnyű vagy, és ami marad, az csak a szemlélődés. A tudat, hogy jelen vagy, a tudat, hogy feloldódsz, a tudat, hogy anyagtalan vagy, a szemlélő. Lélegez, érezhetetlen, finoman, hangtalan.
olyan ütemben, ahogy a testednek jól esik, olyan mélyen, ahogy az kellemes. Hangtalanul lélegezve a szádon és orrodon át pedig add át magad ennek a feloldódásnak. Élvezd azt. Csak a légzésre figyelj. Hangtalan, lágy az a légzés. Mégis tudod, hogy lélegzel. Nem érzed, nem hallod, csak tudod. Jelen vagy éber. A szemlélődő lényed, anyagtalanul föloldódva. Élvezd ezt a csendet. Figyeld meg a csendet. Most az a csend ott van benned. Könnyű vagy. Békesség van benned. Laza vagy, anyagtalan. Feloldódott minden. És jól esik átadnod magad. Élvezni a csendet. Érezd, hogy ebben a semmiben, ebben a lebegő csendben jelen vagy. Éber vagy. Szemléled azt, és miközben szemléled, szavak és gondolatok nélkül élvezed. Végül majd arra kérlek, hogy ebből a finom csendből tudatosan tér vissza mindig, úgy, hogy veszel néhány mélyebb lélegzetet. Néhány hosszabb lélegzetet az orrodon és a szádon át egyaránt, még mindig ugyanilyen lazán és csendben, és tudatosítsd, ahogy belélegzel egyre mélyebben, úgy az anyag újra anyaggá válik, de most laza vagy, nyugodt és békés, a tested egészséges. Kicsit tudatosítsd, mi változott ahhoz képest, mint amikor elkezdted a gyakorlatot. És aztán majd lassan, nyugodtan tér vissza egyre mélyebb levegővételekkel, akár egyre mélyebb sóhajokkal, és eleinte csak a végtagokat, kézfejeket, lábfejeket mozgasd meg, és ahogy jól esik, nyugodtan, lazán maradva a végén egy jó nagy sóhajjal és nyújtózkodással érkezz meg. Még mindig a csendedben figyeld meg a különbséget, mi változott az elmúlt fél órában. Tudatosítsd, a csend mindig benned van, sosem a külvilágban.